Sziasztok! Most egy ilyen gyors, rövid videót gondoltam megnézni azoknak, akik bizonytalanok a szeretett személyükkel kapcsolatban, és az lenne a kérdésünk, hogy mire számíthatsz tőle, mi az, mire várhatsz, mit gondol rólad. Kezdjünk is ezzel, hogy ez a személy, akire te gondolsz, mit gondol rólad? Milyen gondolatai vannak veled kapcsolatosan? Tehát most őt magát annyira nem nézzük, hanem azt csak, hogy veled kapcsolatban ő neki milyen gondolatai vannak. Erre vagyunk most kíváncsiak. Ettől ez egy rövidebb. Úgy tűnik, hogy nem tudja eldönteni, hogy jó-e, hogyha eltávolodtok egymástól, vagy inkább az lenne a jobb, hogyha közelebb kerülnétek. Melyik segíteni elő azt, hogy beszéljetek, az, hogyha gyakrabban találkoznátok, vagy ritkábban. Minden esetre vágyik rád, az biztos. Vágyik arra, hogy beszéljetek, csak azt nem tudja eldönteni, hogy most mi ez a helyzet köztetek. Egyes esetekben jelentheti azt is, hogy már megszületett benne a döntés, vagy benned, és az volt a döntés lényege, hogy akkor legyen távolság köztetek, vagy alapban megvolt a távolság, és akkor emiatt van ez a bizonytalanság, hogy nem tudja eldönteni, hogy most ez pozitívan hat a kapcsolatotokra, vagy negatívan. De akkor megkérdezzük, hogy mit tudhatunk meg itt a bíróról. Valami plusz információt kaphatunk a bíróhoz. Olyan, mintha ennek így kellene lenni, szükség van arra, hogy legyen egy kis távolság köztetek. Tehát, hogy ösztönösen érzitek azt, hogy mi a helyes, mi a kapcsolatot építő távolság. Vagy legyen távolság, vagy ne legyen. Tehát így akik most nézitek, ugye egyes esetekben van távolság, van másik esetben pedig nem igazán nagy az a távolság, vagy nem túl ritka a találkozás, hanem pont annyi, amennyire szükség van, legalábbis ezt mutatják a lapok, hogy ezt így ösztönösen érzitek, hogy mennyi az annyi, és mennyi az elég. És akkor megkérdezzük, hogy mi itt a katonatiszt, miért van itt mégis ez a távolság, erről mit tudhatunk meg. Hát, itt van az ő párja, mármint az özvegy férfinak. Tehát ez, amit az előbb mondtam, hogy úgy tűnik, hogy erre ahogyan vagytok, tehát kinél nagyobb, kisebb távolságra szükség van ahhoz a lelki fejlődésetek érdekében. Ugye az egyik esetben itt az igazság szeme, az igazságkártyája tulajdonképpen, a mindent látó szem, utal arra, hogy ennek így sorsszerűen be kell következni, a másik esetben pedig azt mutatja, hogy az ő lélek fejlődéséhez nagyon-nagyon szükséges ez a megközelítés, és akkor még a vágyra kérnék szépen, hogy milyen vágyakról van itt szó, milyen intenzitású, vagy egyáltalán, hogy mit tudhatunk meg erről. Milyen vágyai vannak, amikor rád gondol. Milyen vágyai vannak, amikor rád gondol. Hát úgy tűnik, hogy nagyon szerencsésnek érzi magát, amikor veled lehet, amikor együtt töltetitek az időt, viszont az nem túl gyakran fordulhat elő, legalábbis ő úgy érzi, vagy úgy gondolja, hogy az nem elégséges az ő számára, még akkor is így gondolja, hogyha bizonytalan abban, hogy ez így jó-e vagy sem.
Tehát nem azt jelenti, hogy ez így nagyon ellentmondásban van, hanem inkább azt jelenti, hogy azt tudja, hogy ő neki mi jó, és itt ez nem jó, hogy ilyen ritkán vagytok együtt, vagy szerinte ritkán, mármint ilyen testi viszonylatra gondol, viszont abban nem teljesen biztos, hogy ez mennyire jó a kapcsolat szempontjából, hogy a köztetek lévő távolság az lehet, hogy nő például, vagy ritkulnak ezek a találkozások, ebben bizonytalan, hogy ez mennyire támogató a kapcsolatnak. De akkor megnézzük, hogy mit érez veled kapcsolatban, tehát mit érez irántad, inkább így kérdezem, hogy ez a szeretett személy mit érez a néző iránt, ezt kérdezzük meg, hogy mit érez ez a szeretett személy a néző iránt, milyen érzései vannak neki veled, vagy irántad, milyen érzései vannak neki irántad, milyen érzései vannak irántad, milyen érzései vannak irántad. Nagyon úgy tűnik nekem, hogy ő ilyen hirtelen, váratlanul robbantál be az életébe, mint egy égi ajándék, és az ő érzései ezt tükrözik, hogy mindenféleképpen képes vagy boldoggá tenni őt minden módon. Tehát a jelenléted elég ahhoz, hogy ő úgy érezze, hogy ő boldog és nagyon, nagyon szereti ezt az érzést, nagyon jó ez számára, és elég meglepő is tulajdonképpen, viszont talán el is szomorítja az, hogy ebből csak kevés, mint láttuk az előbb a gondolatainál, hogy ez kevesli ennek a mennyiségét. Tehát ettől egy kicsit szomorú, hogy nem kap belőled eleget. Legalábbis az érzései ezt mutatják. És akkor az utazásra kérnék szépen, hogy mit jelent itt az utazás. Mit tudhatunk meg erről? Az utazás. És az ajándék. Hát abban reménykedik, hogy ez a távolság azért valahogy csökkenni fog köztetek. Valahogy pozitív irányba változnak a dolgok. Legalábbis az ő szemszögéből pozitív. Nem, ezek a lapok nem azt jelentik, hogy te is biztosan így érzed, mert most az ő érzéseit kértük. Viszont azt látjuk, hogy nagyon szeretne vele találkozni is. És abban meg azt meg úgy szeretné, hogy támogassák már őt ebben a törekvésében az égiek, tehát ez úgy nagyon benne van az ő gondolataiban, érzéseiben, hogy szeretne vele találkozni, szeretne megélni vele gyakrabban ennek a találkozásnak az örömét, és mind itt is látjuk, hogy mindenféle szempontból, tehát a lényednek a közelségét szeretné megélni, azt a boldogságot, amit olyankor érez. Lehet, hogy ennek mondjuk egyáltalán nem tudja jelét adni, de még csak meg sem fogalmazni magában. Nagyon sok esetben szerintem nem csak férfiaknál, hanem nőknél is előfordul, hogy nem tudja megfogalmazni azt, hogy valójában mit is érez. És amikor már nincs ott, akkor érzi a hiányát. Na, a hiányt szoktuk érezni leginkább. És amikor van valami, akkor azt nem. És talán ebből eredhet az, hogy sokkal inkább fókuszálunk az életünkben a negatív eseményekre, mint a jó dolgokra, mert hogy azt olyan természetesnek vesszük. Na, de megkérdezzük azt, hogy
ha már itt tartunk, hogy negatív dolgok, hogy miért van itt ez a szomorúság, mit tudhatunk meg erről, miért van itt ez a szomorúság. Olyan, mintha vita lenne köztetek, vagy legalábbis valakivel, vagy magában, vagy veled, vagy harmadik valakivel, aki érintett ebben, hogy érdemes-e ezt a ti kapcsolatotokat újrakezdeni, új alapokra helyezni, és ez a bizonytalanság, ugye, mint mondtam az előbb, is megjelent, és itt is ezt érzem, és ez az, ami neki szomorúságot okoz, hogy bizonytalan abban, hogy valójában ez tényleg újrakezdhető-e, vagy megújítható-e a kettőtök között lévő kapcsolat, lehet-e egy új szakaszt kezdeni, vagy nem lehet, vagy szóval lehet, hogy ilyen elképzelhető, hogy benne ilyen mindenféle kételyek felmerülnek az új kezdettel, vagy újrakezdéssel kapcsolatban. Ha megnézzük, hogy a következő néhány napban, és itt ennél nem heteket kérek, csak napokat, hogy következő néhány napban lesz-e valamilyen interakció a részéről, tehát veled kapcsolatosan tőle mire lehet számítani a következő néhány napban, maximum egy hétben, és akkor ezt a fajta gyors, rövid kérdezősködést, ezt talán gyakrabban is megtesszük, hogy megnézzük, hogy hogyan áll ő most hozzád, történt-e változás, történik-e változás. Jó, tehát a kérdés az, hogy akkor a következő maximum egy hétben mire lehet tőle számítani irányodba. Mi az, amire lehet számítani tőle a te irányodba? Lehetséges egyes esetekben az, hogy valamiképpen változtat a kommunikációján az eddigieken, amennyiben így van köztetek kommunikáció. Kicsit talán mintha kedvesebb lenne, talán minthogyha finomabb lenne a kommunikációja, mert lehetséges, hogy vágyik ő arra a szenvedélyre. Itt most én a házasságból és a szerencsétlenségből ezt a szenvedélyes kapcsolatnak a vágyát érzem belőle, és lehet, hogy emiatt az ő kommunikációja ennek az irányába változik. És megnézzük akkor, hogy mit tudhatunk meg itt a halálról, mi az, amit ezzel kapcsolatosan kaphatunk. Mi az, amit kaphatunk? Hát ezt a kommunikációs igény benne, ez nagyon, nagyon erős. Nagyon kitartó, nagyon elszánt, úgy tűnik nekem, hogy ő változtasson, és akkor még az örvendezésre is kérek. És mint mondtam az előbb, hogy bizonytalan az újrakezdésben, még akkor is, hogyha ez szomorúsággal is, szomorúan is végződhet, tehát hogyha például azért bizonytalan, mert nem tudja, hogy te visszautasítod, vagy nem, mire számíthat tőled. Ennek ellenére úgy tűnik nekem, hogy ő nagyon elhatározta magát így a kommunikáció tekintetében, hogy akar kommunikálni. És akkor a szerencsétlenségre is kérek, hogy mit jelent itt. Jól gondolom-e itt a szenvedélyes kapcsolódást, vagy mire vonatkozik itt a szerencsétlenség.
esetleg amire még utalhat ez hogy elszerencsétlenkedi azt az egészet. Tehát, hogy annyira bizonytalan, és itt amivel kezdtük, itt most az jött ki végül ismét, hogy annyira bizonytalan abban, hogy hogyan viszonyulnál hozzá, bizonytalan abban, hogy okos dolog-e, hogyha ő meg akarja újítani, vagy fel akarja újítani ezt a kapcsolatot köztetek, ha most éppen akadozik. Tehát, hogy ez, hát így most így mondom, hogy elteszetoszáskodja az egészet, tehát, hogy így nem tudja, hogy mit csináljon. Azért is akartam rákérdezni, mert eddigiek alapján én nem látom itt a nagy mozgást. Itt ez megint csak ilyen energiákban és gondolatokban látom ezt a beszélgetést, így aztán sok esetben azt gondolom, hogy ha lesz is legfeljebb szóbeli kommunikáció, vagy így írásos, internetes kommunikáció, de nem találkozás szintű kommunikáció az, amire lehet számítani tőle a következő néhány napban. És most köszönöm szépen, hogyha itt voltatok. Arra szeretnék kérni benneteket, hogy írjátok meg, hogy tetszik, hogyha ilyen rövidet csinálok. Tehát, hogy így gondolom, hogy lenne hetente, vagy ilyen nagyjából heti rendszerességgel az a hosszú, nagy, kifejtős, és akkor esetleg közben meg gyakrabban ilyen rövidebb, amikor csak így 2-3 kérdést kérdezünk meg, hogy mit szólna, hogy ehhez ti hogyan álltok ilyen negyedórás kirakásokhoz, mi a véleményetek róla. Minden esetre köszönöm, hogyha itt voltatok és megnéztétek, köszönöm, hogyha lájkoljátok, feliratkoztok, és egyébként mindannyiótoknak minden jót kívánok. Sziasztok!